bazdmeg, rálőttem a fülébe, nem bírtam már röhögni. Ennyire függő. Azt kéne csinálni, figyelj, most vettük a Robiba, akkor kettő felmegy, hogy ott teszek, kacsa, felmentek, ugye felelő. Előbb pisálunk. Halló, kettő menjen fel akkor, egy húgyozza hátul, meg egy olyan ember kéne, egy bátrabb, egy csomó buszon el van húzva az ablak. Egy teljesen. Aki bemegy, és bebasz egy vödörre. Add oda, hülye menet közben is beletlenni, hallod? Mi csak fölmegy. Valagassan. Mi, az nagy só lesz te hülye. Úgy kell csinálni, hogy véletlen lenne. Véletlen volt. Ez az úgy kell, hogy véletlen legyen. Ahogy mi az? De véletlen, de menjen majd. Pont bement az ablakon. Mert csomóan ott állnak, és ott jókat röhögnek, ott állnak, és rágóznak. Ugye, hogy képen basznak. Rágózik, és add van meg egy Hallod? Valaki képen nyom el? adjátok egy. Benyomok egy vödörre. Azt mondjuk, csináljuk azt, a busz ne induljon el. Akkor lenyomjuk előtt vízzel, és utána megszóljuk az egész ablakot, neki lift, a kutya indul el. Jó, azt megszokti meg a gyorsan. Ahogy megáll, víz és víz mehet rá egyben. De kevés. Hát akkor megálltunk csinálni. Azért mondom, hogy Vagy ráhagyjuk a buszsofőrre. Kérünk göndöt mindjárt. nem lesz időnk a szaszára. Csak egy vödör vizet hagyjuk. Vagy zétem. Szaszára nem is. Három vödrünk. Hozzunk már tőlük vödrünk. Hogy néz a kocsiból kell valami? Idegessünk neki. Figyelj, hogy bambú, vedd fel a Kacsa! Kacsa! Egy pillanat. Várj, most másnap, azt mondom, hogy kétszer nem tudjuk felvenni. Egy pillanat, és lelkes kollégáink mindjárt bemutatják a szerhasználatát. Az egyik oldalon kostropot, a másik oldalon egy hagyományos mosószert használunk. Úgy hiszem, a különbség szemmel látható. Vedd fel még egyszer. Oké, majd jönnek a... Lelkes kollégáink mindjárt bemutatják a szer használatát. Az egyik oldalon kostropot, a másik oldalon egy hagyományos szert használunk. Úgy hiszem, a különbség szemmel látható. De ha a távol, hogy látod, húgyozol! Ígybe, ígybe, ígybe! Ígybe húgyozzál! Kollégáink jöttek a szertből, és bemutatják, hogy így is le lehet mosni a buszt. Ez a G-pont. Szórjátok. Vizet, hozzatok még vizet! Vizet! Ne. A sófőr, hogy legyen egyből vedd fel, hogy hőbörög. Vegyed, ahogy hőbörög, az a legjobb része. Akkor most oldalról csináljuk? Jön egy másik. Van még is? Visszed rá! Tiszteltek Dold be! Szólj, gyerünk, dold rá fel a csajba! Tiszta vízet a kamera. Csajt! Jól! Vegyen, ahogy elmegy. Oké, kapcsolt. Mondjad! Ablakon bement? Behált, bazd meg! Bement, bazd meg úgy az ablakon!
Csináljuk vele interjút. Várjál. Azt kellett volna menni el. Csináljuk vele interjút. Csináljuk. Interjú.